Ciao, sziasztok! Köszöntök mindenkit a következő témakörünkben, ami nem lesz más, mint a gyökvonás és az ezekkel kapcsolatos műveletek, gyöktelenítések, gyökös azonosságuk, bármi, amit a gyökkel el tudtok képzelni. Nem lesz egy hosszú témakör, főként az EA-s feladatok típusára fog kihegyeződni, úgyhogy amondó vagyok, hogy kezdjük is el itt az első felírt feladatunkkal, ami egy nemes egyszerűségű köbgyök alatt 8 lesz. Csak ilyen bemelegítésképpnek, hogy közben megkaptam a kurzoromat. Szóval, hogy csak ilyen bemelegítésképpen, hogy miből, vagy hogyan is lehet ugye kiszámolni egy köbgyököt, és azon túl, hogy ezt ugye beírjuk a számológépbe és kiadja, hogy 2, a köbgyök alatt nekünk ugye azt jelenti, hogy 2×2×2. Tehát, hogy valamit 3-szor kell megszoroznom önmagával. Ugyanígy például milyen helyzet a köbgyök alatt -8-al, az azért lesz -2, mert hogy -2 -2 -2, az pontosan nekem -8-at fog adni, de hogyha például elgondolnám, hogy a négyzetes, vagy a négyzetgyök alatt a -8 az mennyit adna, ezt ugye jelen tudások alapján nem tudnánk kiszámolni, de a komplex számokat kellene bevonni, és akkor kapnánk egy ilyen is kifejezést, amiről most nem akarunk belemenni, lényeg, hogy négyzetgyök alatt legtöbbször nem rakunk negatív előjelű számot, vagy illetve pontosabban páros kitevőjű gyök alá, mint például a négyzetgyök, vagy a negyediken gyök, vagy hatodikon gyök, meg minden ilyesmi, az alá nem kerül negatív előjelű szám, de az olyan alá, ami páratlan, tehát a köbgyök, meg az ötödik gyök, meg ezek, az alá mind jöhetnek negatív számok, mert ki tudjuk őket számolni. A köbgyök alatt 64-ről azt tudjuk, hogy ő ugye 4, hiszen 4×4×4 az 64-et eredményez. Na de milyen helyzet a 2 per gyök alatt 7-tel? Jobb oldalt itt amúgy felírtam néhány ilyen gyökös azonosságot, az nem feltétlenül vág ide mindig a gyökös feladatainkba, vagy feladatainkhoz, azonban jó tudni, például amúgy, hogy a gyök alatt az A plusz B nem egyenlő azzal, hogy gyök A plusz gyök B. Viszont, hogyha már szorzás van vagy osztás, akkor a gyök alatt A szor B az már egyenlő azzal, hogy gyök A szor gyök B, vagy a gyök alatt A per B az egyenlő azzal, hogy gyök A per gyök B. Ugyanígy, hogyha a gyök alatt valamilyen négyzeten van, az egyenlő azzal a valamivel, vagy hogyha a köbgyök alatt A szor B van, az köbgyök alatt A szor köbgyök alatt B-vel egyenlő, ugyanígy osztás esetén is. Szóval ezek csak ilyen apróságok, viszont tényleg itt a negyedik feladatunkra visszatérve, 2 törve gyök alatt 7. Ilyenkor mindig, hogyha nevezőben, tehát ami a tört alsó felében van, ugye ő a nevező, ami a tört vonal fölött van, ő a számláló. Szóval mindig, amikor itt a tört vonal alatt egy gyökös valami van, akkor azt a törtet nekünk első lépésként mindig gyökteleníteni kell. Ezt úgy tudjuk megtenni, hogy a számlálót mindig be fogjuk szorozni a nevezőben lévő gyökünkkel, jelen esetben ugye 2-szor gyök 7. A nevezőben pedig annyi fog maradni, hogy gyök 7-szor gyök 7, azaz tulajdonképpen nem más, mint 7. Hiszen tudjuk, hogy mondjuk gyök 5-ször gyök 5 az 5, gyök 3-szor gyök 3 az 3, ugyanígy gyök 7-szor gyök 7 is simán 7 lesz. Nem másért, de pontosan ezen összefüggésünk során, de nem is mennék jobban bele, ezt egyszerűen meg lehet jegyezni. A számlálóban pedig így 2 gyök 7 marad, tehát ez a tört felírva így fog kinézni. Milyen helyzet az 1 per gyök 3-mal? Itt is ugye azt jelenti, hogy 1-szer gyök 3, törve gyök 3-szor gyök 3, azaz 3. Mit kaptunk? Azt kaptuk, hogy gyök 3 per 3-mal egyenlő az 1 per gyök 3. Milyen helyzet a 2 gyök x-el? 2 gyök x-nél is hasonló lesz a megoldás. 2-szor gyök x, törve gyök x szor gyök x, azaz 2 gyök x törve xl vagy vel. Hetedik feladatunkban már egy kicsit összetettebb törttel van dolgunk. 3 törve gyök alatt 3 mínusz 1. Na, ilyenkor annyit kell tegyünk, hogy leírjuk változatlanul ezt a gyök 3 mínusz 1-et, illetve a 3-at is, viszont be kell szorozzuk fent is, lent is ugyanennek a nevezőnek a pluszos változatával, tehát a gyök 3 plusz 1-jel. Ezt megcsináljuk fent is, megcsináljuk lent is, azaz gyök 3 plusz 1. Ez azért nagyon fontos, mert tulajdonképpen van nekünk egy ilyen nevezetes azonosságunk, miszerint A négyzet mínusz B négyzet egyenlő A mínusz B szor A plusz B, és
És hogyha megfigyeljük, akkor itt is azt kapjuk ilyenkor, hiszen ő nem lesz más, mint A, ő B, ő A, ő B. Tehát nagyon fontos, hogy itt a nevezőben, tehát lent ezt kialakítsuk. Viszont csak úgy nem tudnánk ezt kialakítani, csak is akkor, hogyha ugye beszorozzuk így módon a törtet, hiszen, hogyha elgondoljuk, akkor tulajdonképpen ez olyan, mintha papíron nem is csináltunk volna semmit, hiszen őt bármikor tudnánk egyszerűsíteni, tehát olyan, mintha 1/1-jel szoroztuk volna be ezt a gyökös törtünket. Viszont nem ez történt, mert hogy a nevezőben, tehát lent, így most jelen esetben azt kapjuk, hogy A négyzet mínusz B négyzet. Tehát ugye a gyök 3 a négyzeten mínusz 1 a négyzeten, hiszen még egyszer mondom, ezt a nevezetes azonosságunkat használjuk, csak ugye nem balról jobbra haladva, hanem jobbról balra haladva. És akkor fent pedig marad változatlanul ugyanaz, 3-szor gyök 3 plusz 1. Mit kapunk? Azt kapjuk, hogy a számláló az megint csak 3-szor gyök 3 plusz 1, a nevező viszont 3 mínusz 1, hiszen ő itt 3, ő itt mínusz 1, tehát azt kaptam, hogy per 2-vel lesz ez egyenlő. 8. feladatunk is nagyon hasonló lesz, 2 törve gyök 3 mínusz gyök 2. Mit kell csináljunk? Azt kell csináljunk, hogy be kell szorozzuk ugyebár a pluszos, tehát az ellentétes tagjával a törtünket fent is, lent is. Ezt most így nem nagyon tudtam szóban jól elmondani, hogy mit is csinálunk, de igazából látjátok, hogy mit is csinálunk. Gyök 3 mínusz gyök 2 szor gyök 3 plusz gyök 2. Gyönyörű, mert hogy itt megint arról van szó, hogy ő nem más, mint A, ő B, ő A, ő B. Tehát ugyanazt fogjuk kapni megint csak, mint amit a tételünk nekünk kimond, mégpedig az, hogy ez gyök 3 a négyzeten mínusz gyök 2 a négyzeten lesz, fent pedig ugye változatlanul azt kapjuk, hogy 2-szor gyök 3 plusz a gyök 2. Nagyon jó, mert hogy végeredményben is ezt kapjuk. A számlálóban gyök 3 plusz gyök 2 törve az egész 3 mínusz 2-vel, azaz 1-jel. Hát akkor már inkább leírom azt, hogy 3 mínusz 2. 3 mínusz 2, mert hogy ugye akkor el tud tűnni a tört vonal is tulajdonképpen, hiszen per 1-jel fogjuk törni ezt az egészet. 2-szor gyök 3 plusz gyök 2, és itt ez adja a végeredményünket. 9. feladatunk 6 törve gyök x plusz 3-mal. Mit kell csináljunk? Természetesen nem fog változni a képlet, semmi nem fog változni. Gyök x plusz 3 szor gyök x mínusz 3. Oké, kiváló. A számlálóban pedig az kerül, hogy 6-szor, bocsi, elírtam, vagy elcsúszott a tollunk, gyök x mínusz 3, hiszen fontos, hogy mindig, ami itt van, annak az ellentétjével kell beszorozni, tehát ha ott mínusz volt, akkor plusszal, ha plusz volt, akkor mínusszal, pont úgy, mint most. Azaz végeredményben azt kapjuk, hogy 6-szor gyök x mínusz 3, és itt ugye arról van szó, hogy ő az A, ő a B, itt is megint csak ő az A, ő a B, de a képletünk az nem változik, A négyzet mínusz B négyzet van, tehát mindenképpen gyök x a négyzeten mínusz 3 a négyzeten. Végeredmény 6 gyök x mínusz 3 törve x mínusz 9, hiszen nagyon fontos, hogy itt nem a mínusz 3 van a négyzeten, csak a 3 van a négyzeten. Tehát más ugyebár, amikor azt mondjuk, hogy nem tudom, mínusz 3 a négyzeten, és más, amikor azt mondjuk, hogy mínusz 3 a négyzeten, hiszen ebben az esetben itt ugye a mínusz 3 négyzeten van, minden negatív előjelű szám páros kitevőjű hatványon pozitív lesz, tehát jelen esetben ez 9 lesz, viszont mivel itt csak a 3-as van, ezért ugye leírjuk ezt a mínusz előjelet, ami van, és utána végezzük el ezt a hatványkitevés, 3 a négyzeten, az 9. Jó, szóval csak itt egy ilyen kis okoskodás, hogy miért is lesz itt valójában x mínusz 9 a nevezőben, és miért is lesz ez ennek a feladatnak a végeredménye. Tehát akkor a 16. feladatunk x-szer köbgyök alatt x négyzet, törve az egész gyök x-szel. Jó. Lehet látni, hogy megint csak azzal kell kezdjük az egész feladatot, hogy gyöktelenítünk. Hogyan tudjuk ezt megtenni? Úgy, hogyha
ezzel a gyök x-el megszorozzuk a számlálót is, és a nevezőt is. Tehát x-szer köbgyök alatt x négyzet szor, ugye akkor ez a gyök x, törve az egész gyök x-el, hát most ezt ide leírom, hogy akkor gyök x szor gyök x, amiből tudjuk jó, hogy mi lesz, az lesz, hogy a számlálót leírjuk változatlanul, gyorsan, pikpak, minél jobban sietek, annál jobban elrontom. Itt lent pedig ugye marad az x, hiszen tudjuk, hogy a kettőnek a szorzata az egyszerűen a gyök alatti tag lesz. Jó hír, hogy lehet látni, hogy mivel itt minden tag között szorzás van fent, lent pedig simán csak ő van, akkor tudjuk itt egyszerűsíteni. Ennyi marad, hogy köbgyök alatt x négyzet szor gyök x. Na, ezt is el tudjuk végezni úgy, hogyha alkalmazzuk az imént tanultakat, mégpedig, hogy ezt a köbgyök alatt x négyzetet fel lehet írni úgy, hogy ami felül van, az jön alulra, tehát 3, ami alul volt, az megy felülre, tehát 2, azt kaptuk, hogy x a 2/3. Jó? És ő meg van szorozva, x, természetesen itt ilyenkor nem szoktuk írni, de tudjuk azt, hogy ez egy négyzetgyök. Tehát minden négyzetgyök az valójában így néz ki, hogy négyzetgyök alatt x, és ugye azt sem szoktuk írni, de valójában mondhatjuk, hogy minden szám az az elsőn van, tehát kvázi itt x az elsőn, ezért ez is felírható úgy, hogy ami felül volt, az alulra jön, ami lent volt, az megy felülre, tehát x az 1/2. Ezt gyorsan el is tudjuk végezni, hiszen egyszerűen csak össze kell őket adni, 2/3 plusz 1/2, pont itt már el is végeztük, azt kaptuk rá, hogy x a 7/6, amit amúgy, ha gondoljátok, még felírható gyökös alakban is, hogyha esetleg még kérni ezt a feladat, tudjuk azt, hogy az akkor gyök x lesz, és ami alul volt, az megy felülre, tehát 6, ami felül volt, az megy alulra, tehát 7. Mit kaptunk 6. gyökön alatt? 6. gyök alatt x a 7-en. Király, mert repülhetünk is tovább a következő feladatra, ami egyben az utolsó előtti feladatunk lesz. Itt is van a törve a mínusz gyök a. Tudjuk jól, hogy mi a teendőnk, meg kell szorozzuk a számlálót is és a nevezőt is ennek a pluszos változatával. Tehát hosszú tört vonal a, ennek a pluszos változata úgy néz ki, hogy a plusz gyök a, ugye leírjuk azt, hogy a mínusz gyök a, és ezt is megszorozzuk az a plusz gyök a-val. Király, mert hogy tudjuk jól, hogy van nekünk egy ilyen azonosságunk, most már kicsit eltűnt, de amúgy itt van a négyzet mínusz b négyzet egyenlő a mínusz b plusz a plusz b, ugyanezek szerepelnek itt is, tehát ez a számláló, ez marad változatlan, a szor zárójelbe a plusz gyök a, mi marad ugye a nevezőben? Marad egy ilyen, hogy a négyzet, mínusz, és itt ugye simán a fog maradni. Hiszen, hogyha elgondoljuk, hogy ő, hát most úgy jelölöm, hogy ő meg ő az a, ő a b, annak ellenére, hogy mind a kettő a, de mindegy, értitek? Akkor ugye lehet látni, hogy első a négyzet, az ugye a négyzetet fog adni, a gyök a négyzeten pedig simán csak át fog adni, ezért jött az, hogy a négyzet mínusz a. Jó hír az, hogy itt még nincs vége a feladatnak, hiszen a számlálót leírjuk változatlanul, a nevezőt viszont, vagy a nevezőből ki tudunk emelni egy át, itt az fog maradni, hogy a mínusz 1. Hiszen, hogyha át kiemelünk, akkor a négyzetből a marad, a mínusz a-ból pedig ugye mínusz 1 fog maradni. Ez arra volt jó, mert akkor így lehet egyszerűsíteni ezeket az ákat. Amit kaptunk, azt kaptuk, hogy a plusz gyök a törve a mínusz 1-jel, és ez adja nekünk itt most a végeredményt. 18. feladatunk, egyben utolsó feladatunk is, gyök alatt 1-2x egyenlő 2x plusz 1. Ez egy kicsit más típusú feladat, mint amiket korábban oldottunk, hiszen nem kell gyökteleníteni, viszont valamilyen módon el kell végezni ezt az egyenletet. Ilyenkor célszerű mindig azt csinálni, hogy mind a kettő oldalt, tehát a jobb oldalt is és a bal oldalt is négyzetre fogjuk emelni. Mit fogunk kapni ez esetben? Hát jelen esetben az, hogy itt a bal oldalon ugyebár gyök alatt 1-2x a négyzetre emelve el fogja tüntetni nekünk a gyökjelet, tehát az 1-2x fog maradni. A jobb oldalon pedig tulajdonképpen egy rövidített számítási képlet fog maradni, hiszen a 2x plusz 1, tehát a teljes jobb oldalt négyzetre emeljük, ez pedig azt eredményezi,
hogy lesz egy ilyen képletünk, hogy A plusz B a négyzeten, amiről tudjuk, hogy azt jelenti, hogy első tag a négyzeten plusz, kétszer első tagszor második tag plusz, második tag a négyzeten. Jó. Tehát ezt a bal oldalt leírjuk változatlanul, a jobb oldalnál pedig nézzük csak, hogy fognak alakulni, hiszen itt a 2x jelenti az A-t, az 1 pedig a B-t, mint második tag. Oké. Első tag a négyzeten, arról tudjuk, hogy 4x négyzet lesz, plusz kétszer első tagszor második tag, azaz kétszer 2x szor 1, tehát 4x, plusz második tag a négyzeten, azaz 1 négyzet, tehát 1. Lehet látni, hogy itt is van egy plusz 1. Itt is van egy plusz 1, tehát ők már tudnak egyszerűsödni. Abból kiindulva, hogy itt egy másodfokú ismeretlenünk van, mindent írjunk fel a bal oldalra, tehát itt lesz mínusz 4x négyzet, mínusz 2x, itt még van nekünk egy mínusz 4x-ünk, és ez egyenlő nullával, tehát ott tartunk, hogy a mínusz 4x négyzet, mínusz 6x egyenlő nullával. Itt ezt ki tudjuk még mindig számítani a nagy másodfokú egyenletes megoldó képletünkkel, amiről ugye tudjuk, hogy felírható egy ilyen változatban is, mint amit ide most bemásoltam, tehát az x1, 2 egyenlő lesz a mínusz b, amiről ugye tudjuk, hogy megoldható lesz ezzel a képlettel, amit ugye bemásoltam ide, ez a híres, neves, nagy megoldó képlet, és ezen belül tudjuk, hogy ő itt az A, ő itt a B, és a C az ugye nem látszik, mert hogy nulla, de hogyha itt C-t kell írni, akkor tudjuk, hogy ő nulla lesz. Jó. Tehát ez esetben, ezt már ide fogom írni, hogy x 1, 2, elveszővel elválasztva egyenlő lesz mínusz b, nekünk ugye mínusz 6 a mínusz b, tehát akkor mínusz szor mínusz 6 az plusz 6. Plusz mínusz a gyök alatt a b négyzet, amiről ugye tudjuk, hogy mínusz 6 a négyzeten az 36. A mínusz 4 AC-vel azért nem kell számolni, mert C-ről tudjuk, hogy 0 és bármit megszavazunk nullával, az 0 fog maradni, tehát innentől már csak a két át kell írni, tehát 2-szer mínusz 4 az mínusz 8. Szuper. Ez itt mínusz 8. Jó. Azt jelenti, hogy van nekünk itt egy ilyen, hogy 6 plusz mínusz 6, hiszen gyök 36 az 6, mínusz 8. Innentől tehát azt kapjuk, hogy x1 egyenlő lesz 12 per mínusz 8, amiről tudjuk, hogy ha elosztjuk 2-vel, akkor például azt kapjuk, hogy 6 per mínusz 4, amit még mindig lehet tovább osztani, tehát 3 per mínusz 2, x2 esetében pedig azt kapjuk, hogy 6 mínusz 6 az 0 törve mínusz 8-al, ami ugyebár nullát fog adni. Fontos ilyenkor még visszahelyettesíteni, hogy megnézzük, hogy mind a kettő megoldásra érvényes lesz az egyenlet, tehát ő lesz mondjuk akkor igazából az első eset, ő a második eset, megnézzük, hogy az első esetben, ahol x 1 egyenlő 3 törve mínusz 2-vel, ott megkapjuk azt, amit meg kell nekünk kapni. Gyök alatt az 1 mínusz 2 szor mínusz 3 per 2, egyenlő lesz-e 2 szor mínusz 3 per 2, plusz 1. Jó hír, hogy ők itt ugye tudnak egyszerűsödni, tehát egyszerűen annyi fog nekünk maradni, hogy a gyök alatt 1 mínusz 3, tehát gyök alatt 4, azaz 2, még a jobb oldalon annyi fog nekünk maradni, hogy mínusz 3 plusz 1, azaz mínusz 2, és erről tudjuk, hogy nem egyenlőek egymással, tehát itt az első eset az nem megoldás. Gyorsan nézzük meg, mi a helyzet akkor, hogyha az x egyenlő 0, vagy pontosabban x2 egyenlő 0. Azt jelenti, hogy nekünk lesz itt a gyök alatt 1 mínusz 2-szor 0 az 1, egyenlő 2-szor 0 az ugye 0, tehát az plusz 1. Azt jelenti, hogy 1 egyenlő 1, lesz pipa, tehát azt kapjuk, hogy ez tulajdonképpen megoldás. Szóval ennyi lett volna ennek a 3 feladatnak is a megoldása. Lehet látni, hogy mind a 3 nagyon egyszerű volt, egyszerűen csak tudni kellett a metodikáját. Ebben talán picit itt lehetett elveszni, hogy ugye át kellett alakítani ezt a gyökös formát, még a gyöktelenítés után, hogy valahogyan dolgozni lehessen vele. Ennél egyszerűen csak egy alap gyöktelenítéses feladatot kellett elvégezni, míg itt ugye
egy egyszerű egyenletről volt szó, ezt kellett megoldani, volt benne egy gyök, hát ennyi, de szerencsére nem okozott nehézséget, úgyhogy köszönöm szépen, hogy itt voltatok, találkozunk is a legközelebbi témakörben, addig is jó gyakorlást, sziasztok!